Azért most már jó pár évtizede hazánkban is megtalálhatóak a mangák, illetve az animék, és akkor most egy kicsit így félve kérdezem, nem is nézek rátok közben, hogy mondjuk a Pokémon meg a Dragon Ball az ilyen belépő szint, vagy ezt ne keverjük ide? Igazából belépő szintbe meghatározóak. Tehát a Dragon Ball az a 90-es évek óta, sőt még azelőttről is, tehát az is egy ilyen alapnak számít úgy mindenbe körülbelül. Tehát, hogy a mostani shonenek, az nagy rész igazából ilyen fighting mangák, ezek erre épül, az arra épül, mert nagyon jó alapokat rakott le, és még most is megy, tehát már nagyon sok ideje futósorozat is. A Pokémon az meg nagyon, tehát az meg mindenhol szerintem egy nagyon elterjedt dolog. Japánban, Amerikában, itt Magyarországon, a kártyagyűjtés, a videójátékok, amik készülnek belőle, a Pokémon az mindennek az alapja egy ilyen szempontból szerintem.